Erotikus lépcsőn. Hát minden erotikus, ez mi a franc volt? Azt hiszem sikeresen belelépett Lídia a csapdába. Itt van még egy pár. Keresztül ugrom, de... Igen, Lídia belelépett. Amilyen ügyes. Egyébként patkánycsapda, de nekem volt már olyan, hogy patkánycsapda kinyírt. Tehát így... A Skyrim elég idegesítő bír lenni. Hogy a francból bír kinyírni egy embert egy patkánycsapda. I just cook and clean and do whatever it is they ask of me. És Hát ura, igen, nem mérges az azt, hogy miért jön, megölte az urát. Belecsapta egy nagy baltával. Nem az ura volt. Azt, hogyha minden igaz, egy rabszolga volt az a csaj. Ez itt hova vezet? Na nézzük, hát van itt bent valami érdekesebb. Remélhetőleg lesz egy pár bandita. Itt... jól látom. Skyrim. Ott volt egy potri. Is someone there? Hol? Az nem potin, az egy bor. Jó, akkor bor. Egy tojás. Itt egy... Nem tudom mi volt a bandit out. Igen, egy ilyennel már találkoztunk nemrég. Lídiát adjon akarok kifölni, te. Az én csajom. Hát igen. Azt akarom mondani én is, hogy az az én csajom. Hagyjad békén. Mert ha megölöd, szétverem a pofát. Ma így is szétvertem, tök mindegy. Bár nem biztos, hogy éppen a képét vertem szét, hogy ki tudja. Na, most derekál. Hát... Na. Mit akarsz? Derekát, hogy mit verek szét, nem mindegy. Ez nem igaz. Börtönben hagyott emberben egy nagy csomó jó cucc, hát ez... 111 arany. Hát igen, azt mondom én is, hát ez... Nagyon. Egyébként ez az, amiről beszéltem Skyrimben, hogy a legmeglepőbb helyeken vannak a legnagyobb aranyértékű cuccok. Még jó, hogy novice ez az akármilyen, a végén még ebben beletörök egy lockpicket. Novice-be is simán bele lehet törni, pedig azt hiszi az ember, hogy könnyű. Ebben is volt 4 arany. Ez nincsen semmi se, de... Hoppá, a máguska. Bandita mágus. Hát a bandita mágusok nem valami nagyon erősek. De lehet tőlük bizonyos cuccokat csolni. Ezeknél általában van poti. Az. Nos, ez itt egy eléggé durva dolog. Ez egy troll. Aminek mi a jegesebb változatával találkoztunk most nemrég. Eléggé csúnya emlékeket hagyott maga után valószínűleg, de valószínűleg nincsen vele valami nagyon nagy probléma. Lídia már megint hol az volt tűnt. Mindegy, ez adept, ezt nem fogjuk kinyitni. Lídia! Ez nem igaz. Hova tűnt ez az elcseszett csaj? Nem valószínű, hogy megdöglött. A csajod meg. Hát ez itt van egy pár hulla. De hol van Lídia? Szóval ez meg hogy került mögém? Elég kérdéses a dolog, ugyanis az előbb még nem volt senki sem mögöttem. Hát nem baj. Megnézzük, hogy hát ha itt Skyrimbe megyünk vissza. Nem baj. Úgyis azt hiszem ennyi volt ez a hely. Ez egy ilyen... Ez a Dragonbornoknak a könyve lett volna, minden igaz az, amit az előbb itt kihozott. Hát... Van itt valami érdekesebb? Úgy néz ki. Na mindegy. Hát... Ennyi lett volna, azt hiszem legalábbis ez a hely. Videót még természetesen folytatjuk, de nagyon valószínű, hogy... Azt hiszem, hogy ennyi lett volna ez az rész. Valószínűleg több részre lesz darabolva. Láda. Nem a ládát akartam, hanem kimenni innen, mert most már... Viszont most már el kell indulnunk mindenképpen abba az irányba, merre a küldetés is vezet, nem minket. Úgy nézem egyébként ez a... Nem, az út, ez nem fog megfelelni nekünk itt irányba. Na mindegy, hogy nyugodtan futkászhatunk igazából, semmi probléma. Már elmentünk mellettük, nyugalom. Egyáltalán nem lesz semmi baj itt. Viszont van itt a közelben egy bearlang, amiben valószínűleg draugurgok lesznek, úgyhogy azt valószínűleg útközben meglátogatjuk. Megpróbálom a lehető legtöbb kalandot belecsempészni ebbe a játékba. Közben azért a is használjuk. Gyorsabban haladok el. Már nézzük, bele fognak unatkozni ebbe a sose nincs. Hát...
De most mit akarsz? Az ölésnél szerintem a Skyrim-en belül nincsen sokkal izgalmasabb dolog. Kivétel abban az esetben, hogyha valahogyan összetalálkoznék egy bosszal. Amit Skyrim istenne ne adjon, mert... Úgy nem dögösszintesít. Hát igen. De azért a barlangoknak általában sajnos szoktak lenni bosszjai. Valószínűleg a videóban megint nem fog megjelenni. De igen, megjelent. Szuper. A csörgéséből lehet itt hallani. Egyébként úgy nézem, hogy ez itt valami bandita barlang lesz már megint. Nem, farkas. Hogy került be egy bányába egy farkas. Ez érdekes volt. Akkor buksi. Várjunk csak, ha megint szintetünk. Nyomjunk továbbra is az életünkre. És közben Szerintem baltára. nézzük, hogy kardot akarom tovább fejleszteni, ha engedi. Vaker. Ez már nem ér. Ez eléggé idegesítő ez a Bone Breaker vagy mi. Takrid Axis. Igen, ez kell nekünk. Úgy néz ki, hogy most egykezesekkel fogunk harcolni leginkább. Mindjárt meg is nézzük, hogy mennyit változott a sebzésünk. Hát... Ez még mindig 10-et sebez. 11-et. Na se baj. Csá. Azért majd valamikor fegyverre is szükségünk lesz. Hogyha meg leszek 10-es szintű, akkor nem fogom tovább követni ezeket a küldetéseket. Akkor ugyanis tudok egy olyan helyet, ahonnan össze lehet szedni egy nagyon-nagyon jó kétkezest. Kétkezes mindenképpen kell Alduin megöléséhez, azt megmondom nektek, hogy kétkezes nélkül például egy bossnak nem érdemes neki menni. Legalábbis abban az esetben, hogyha ilyen kisebb szintűek vagyunk. Úgyhogy azzal ne is próbálkozzon senki se. Ráadásul szükségünk lesz egy nagyon jobb enchantos cuccra is. Skyrim-en belül sajnos annyira nagyon-nagyon jó enchantok nincsenek semmilyen cuccban se. Főleg mivel, hogy a ilyen kifogyós enchantok főleg azok, amik ismeretesebbek. Bambus. Hihet, az nem tudom mi. Szív talán. De az meg tolvajt jelent és sajnos nem így írják le. Wow, hallod. 10 pont plusz mágia damage. Ez egyébként nem tudom az a gond, hogy egykezes vagy kétkezes, majd azt mindjárt megnézzük. Szerintem egy, mert egy kezébe volt ez a buzukan. Igen, valószínűleg egyébként tényleg egykezes lesz. Igen, ez egy egykezes. Szupermosár, van egy ilyen jó kis cuccunk is. Ebben sajnos kifogyós enchant van, ami egy idő után kifogy belőle, de én tudok olyan cuccokat Skyrim-en belül, ami meg Skyrim-en kívül is, ami nem olyan enchant, ami csak úgy szimplán kifogy. Hát úgy nézem, hogy sajnos ez a barlang, ez nem akar valahogy nagyon folytatódni sem erre se. Ez ennyi lett volna ez az egész, semmi boss, semmi. Nem, úgy néz ki, még erre van valami, talán. Hát lehet. Igen, erre jöttem. Hát semmi boss, semmi. De se baj, van a környéken még egy olyan hely, ahol majdnem biztos vagyok benne, hogy lesz boss. Arra. Komolyan mondom, érdemes lenne megenni a kalapomat, hogyha nincs az boss. Kell lennie legalább egy... De nincsen kalapod. Hol a sisakomat? De nincs is semmi a fejeken. De van. A haja. Sisakom van. A haja. Ember, van sisakom, nézd már. Ja, hogy az? Azt hittem, hogy itt a való életben. Valós. Na jó. Egyébként valószínűleg nehézkes lenne megenni Skyrimben a sisakomat, mert ez azért egy... Tudod, mikor fogsz te oda lemenni? Most. Miért mire számítottál? Na itt draurgok lesznek, az ajtót ismerem. Ilyen helyen mindig draurgok vannak. Akkor menj hogy ezt dögölni. Dögöljek meg? De jó aranyos vagy. Tudom. Lassan is kell, amúgy már 1 órája videózunk. Azt azért úgy érted, fingatni nem kéne. Hogy csákányra hallgatom, majd később szükségünk lesz. Videón belül nem fogok menni.
Szállat a róla. Itt a ketchup! Ketchup, nem az ketchup. De aranyos vagy. Sziasztok, ketchupok! Régen találkoztunk. Traurg and pap. Még jó, hogy van mágia sebzéseink, mert különben ezeket kicsikét nehezebb lett volna kinyírni. Ez voltak a ketchupok. Belerúgok ezzel a tűzbe. Úgy van, gyulladjál föl. Ez ilyen a Skyrim fizika. Egy totál kiszáradt holttest nem gyullad föl. Nézzük ez. Novice, azt mindjárt kiloptikeljük a francba is. Ennyi. És még szintet is lépett tőle majdnem. Apád! Na ez egy nagyon jó így. Meséltem nektek az egyik előző részben a Dwemerökről. Nos, hogyha jól megnézitek, akkor erre nem az van ráírva, hogy Dwemer, hanem az, hogy Dwarven, de senki ne értse félre, ez kiejtési probléma, ugyanis a Dwarveneket Dwemernek kell ejteni. Ez egy Dwemer így, és látjátok, hogy a Nord íjhoz képest mennyivel jobb, csak 4-nyel sebez jobbat, úgyhogy semmi szobjuk erre semmi szükségünk. Ez egy nagyon-nagyon jó íj. Ez, igen. Kétkezes cuccokat közben fejlesztettünk egy cseppet. Az a gond, hogy nem tudom, hogy itt merre kellene tovább menni. Nagyon-nagyon remélem, hogy ez nem ennyi, mert különben megálltam a kalapomat. Vagy ha nem a kalapomat, hát akkor... De egyébként most jut eszembe, hogy térkép az van. És ez ennyi. Hát eltem meg a kalapomat. Köszönöm szépen. Azt hiszem nyomtam véletlenül egy kapszulokot talán. Vagy mi van itt? Nem ezt kellene megnyomom, mert kapszulok ki. Olyan. Valamiért nem akar a karakter gyorsabban menni. Megnézzük, hogy hát ha item-szel lehet probléma. Nem, most se. Tudni se tudok. Mi van már itten? Control ki, kapszulok be, kapszulok ki, kapszulok be. Mit nem van meg? Ezzel se. Ez se. Hát.